Na hát itt is lenne az első termék, kamerába is mutatom. Ez egy ilyen zsebszámláló. Erről amúgy nekem pozitív értékelésem van, nagyon jól használható, sokáig lehet vele kattintani, jó is benne a rugó, szerintem 10/8 amúgy. A második termékünk egy ilyen kulcstartó. Erről viszonylag pozitív értékelésem lenne, mert ugye van benne telefontartó, ami jó az új Samsungban, van benne sörnyitó, az a legjobb benne, nem viccelek, meg van itt centimérő és maga a kulcsok, amit hol lehet tartani. Én most nem szeretem, kivettem erről a kulcsokat, de majd a kövi videóra, ha szeretnétek, vagy live-ba beszerelem, megnézzétek, hogy mennyit szívok vele. Ez egy amúgy viszonylag jó 10/6. Hát a következő termékünk egy ilyen zseblámpa, ez is amúgy nyugodt világít. Én fekete színűt rendeltem ebből. Itt nem ír semmit, hogy meddig megy el. Nekem pozitív értékelésem van erről, nagyon pozitív. Azt hittem, hogy max egy ilyen 20 méterig, ha elvilágít, az jó. 300 méterre lévő fát tisztán megvilágította. Ez ugye állítható mögöttem, várja. És mutatom. Lehet állítani, hogy milyen legyen, van a erős, a kicsit erős, meg a villagás. Nekem erről is pozitív értékelésem van. 10/9. Hát egy új kifejezett dolgot hoztam, egy horgászbotot, itt már lehet a tükörbe, látjátok is. Itt is van. Hát ugye ez nyilván nem csak ekkora az egész, ez egy 210 cm-eset rendeltünk, ez csak a fele. Pontosabban balkezeset, ugye azzal fogjuk. Nagyon jó ugye bedobni, úgy kell vele, hogy ez, itt van egy ilyen kallantyú, lenyomod, és utána tudod bedobni, mert azzal ugye magától forog, aztán egy pörgeted, akkor megy tovább. Tekered az orsót. Ahogy ezt még nem tudtam kipróbálni, így látványról adok neki egy 10/7-et, mert nagyon komolyan néz ki, és nem vettem észre rajta semmi hibát. Hát köszönöm szépen a figyelmet, még egyszer nem szeretnék erre copyrightot kapni, üzenem a YouTube-nak, és nem is promócióból csináltam. Én random srác voltam, na sziasztok!